Múltkor megmutattam nektek, hogy veszem fel azt a protézist, amivel én járok. Most meg fogom mutatni nagyon gyorsan, nagyon egyszerűen, hogy milyen bokám van a mindennapokra. Itt is van az én kis lábam. Mint látjátok, van rajta egy nagyon szép kozmetika, ami egy nagyon erős, ilyen gumiszerű anyagból van, még a körmök is ki vannak alakítva rajta, akár ki is lehet festeni, mondjuk nem nekem, de valakinek biztos. Szóval ez maga a borítás. Ugye van itt a szár, amivel állítjuk a lábnak a hosszát. Ezek az én esetemben titánium csavarokkal, titánium szárral van, hogy bírják a vizet, a sós vizet, ne rozsdásodjon. Leveszem gyorsan magát a kozmetikát nektek róla, és íme a Netto lábfej, ez egy összúr Proflex Terra. Nem azért mutatom be, mert ők kértek meg rá, hanem mert imádom, és hát ha segítség lesz ez másoknak is, illetve a laikusok is látják, hogy is néz ki. Mint látjátok, két lapból áll, ez az oldalirányú dőlést tud egy picit kompenzálni, hogy elmozdulnak a lapok egymástól, illetve maga a boka így néz ki, ez karbonból van az egész, ez a lap, ez már eleve feszített állapotban van berakva, itt ezen a részen, amikor ugye történik a lépés, akkor el tud mozdulni, és egy kis visszarúgást kölcsönöz az embernek, segíti a járást. Nagyon-nagyon erős anyagból van, és nagyon hajlékony, így nem tudom összehajlítani, nyilván a testsúlyom kell hozzá, de ha egy nagyon pici felületen, akár 2-3 centin már meg tudok támaszkodni, akkor már fel is tudok lépni bárhova. Falat mászni lehet vele konkrétan, már láttam is ilyen videót. Szóval ő egy összúr, őt a mindennapokra használom. Szándékosan nem vettem olyan lábat, amiben van elektronika, mikroprocesszor által vezérelt izületeket, mindent lehet már kapni. Ez pont azért nagyon jó, mert egy nagyon egyszerű technológia, viszont egy vadonatúj fejlesztés egyébként. Nagyon-nagyon szerethető, nagyon sokáig bírja, nagyon egyszerű a karbantartása, és mint mondtam, karbonból van, örök darab, úgyhogy lehet vele menni tengerbe, lehet vele menni vízbe, lehet vele sportolni, nagyon sokat sétálni, nagyon-nagyon jó segítség, úgyhogy én ezzel járok boltba, ezzel vezetek, nagyon sokat lehet vele ülni, nagyon sokat sétálok, ütöm, vágom, használom, remélem, hogy tetszik. Ha további ilyen tartalmak érdekelnek, akkor indítottam egy YouTube csatornát az Újratervezés néven. Ott A-tól B-ig bemutatok mindent, majd, hogy a műtőasztaltól hogy jutunk el az életbe való kikerülésig, úgyhogy orvosok, gyógytornászok, jön műszerész, aki részletesen el fogja nekünk mondani, hogy épül föl majd egy protézis. Úgyhogy gyertek, várok szeretettel mindenkit, szép napot, sziasztok!